Szevasztok, srácok, ebben a időben. Én amúgy túl sokszor kameózok, rájöttem. Igen, mit fogunk csinálni? Mondjad! Én mondjam, Igen, te mondjad! tiéd a csatorna! Akkor várjunk. Na szóval, ma én személyem az ötletet adta, hogy csináljunk egy ilyen brainrot állat párbajt, ami igazából arról fog szólni, Hogy én fogok veszteni. amúgy igen. Minél több brainrot állatot kell felsorolni, és hogyha valaki megakad, vagy nem tud többet, akkor az kiesik vége. Szóval... Jó, nem tudom. Szóval... És ki kezdi? Miről lózunk, hogy... De mi, hogy... Aki nyer, gondolom, azt kell. Vagy most Mi van? Akkor csak sorolni kell egyfolytában? Sorolni kell, és hogyha megállsz, akkor kiesel. Szóval, na nézzük, köpökről lózunk, és aki nyer, az kezdi a sorolást. Oké. Mehet. És akkor mit kell csinálni? Mondjad a brainrot állatokat sorra, és amíg ki nem folysz, addig menjünk. De bármilyen mondod? Bármilyen. Jó, akkor tum zahol, gatini sushi. Várjál már, hát egyszerre csak egyet, a te egyet, én egyet, te egyet, én egyet. Tum zahol. Bombardino krokodilo. Gatini sushini. Blueberry octopusini. Tralala, tralala. Veka Saturnita. Akkor, ez a tudni. Nem jutott eszembe semmi. Lila. Börbör patatim. Los Tralelelitas. Los crocodelitos y sencabum. Bassza meg! Lila! Azt én mondtam már. Bassza meg! Várja, akkor... Bananini, chimpanzini, bananini. Balerina cappuccina. A cappuccino assassino. Én akartam mondani. Bombardilo crocodilo. De te mondtad az elején! Akkor mondjad Egy! Ami ott volt, hogy Matteo is, csak így... Matteo! Oké, az első kört, ezt Round megnyertem. 2. Igen. Winner. Nyert egy csalós, ami baj. Anya! És akkor te kezdőd. Nyert egy szó. Mi volt? Most már lehet mondani bármilyet? Gattini sushini. Tralala, tralala. Blueberrini octopusini. Cappuccino assassino. Ballerina cappuccina. Nem akartam mondani. Bombardilo crocodilo. Tung sahur. Matteo. Bumbini gusini. Patapim. Las tralalitos. Los crocodelitos y sencabum. Los tralalalitas. Boneca ambalabo. Baszki, tényleg Bonéka, várj. Megálltam, pedig tudom, Matteo. Én már mondtam ki esetesen nálam. Mi? Matteót nem mondtad? De igen. Mikor? Nézzük vissza. Felvettem, mit vagyok. Nem látod. Vagy kivágom. Nem láttad. Na. Oké, mindent eltöltök körte, és nyert egyet. Igen, ez a körlet, ne felejtsétek el e-mailbe feliratkozást, meg a lájkot, meg a kis csengőt, hogy akkor nem fogtok lemaradni a tartalmakról, amit most már 1000-rel fognak jönni. Kicsit leálltam most. Megtérnek. Aztán a 200 felirat közül legyen meg, mert én nem tudom mit csinálni. Nagy lesz még. Akkor én kezdem a sorolást. Aztán megnézzük, amit az egy pontokkorra 200 feliratkozó azt adtam. Az nagyon örülne. Na, szóval köszi srácok, hogyha feliratkoztok, 200 feliratkozó túl 300-ot érjük el. Még az idén, oké? 200. Nem, 300 idén legyen meg. Mert biztos meg. Ja, szóval akkor ott tartottunk, hogy jön a vigyázzátok kördülő és korduló. Ezt komolyan. Először kört akartam mondani, aztán megforduló. Nem vagy, körduló. Ez az új szó. Ez a csatornának körül volt egy körduló. Komolyan, figyelj, mindenki írja egy hashtag korduló. Hashtag körduló. Na. Mert én kezdem. Jó, börbür patapim. Bombardino krokodilo. Börbür, ja, nem, akkor most mondom, tralala. Bumbini guzini. Matteo. La polizia no. Bombardino krokodilo. Ezt már mondtad? Vagy én mondtam? De mondtam. Te bombardino guzinit mondtál, én meg tralala. Te Matteo. Ja, oké. Fortnite, give me Fortnite. Fortnite, én csak ennyit kellett mondani. Aztán Skyrim nikotin. Aztán La Tralalito. Ballerina cappuccina. Cappuccino Én assassino. akartam mondani. Skeleton water. Baszki, van olyan? Lira. Skeleton food. Castor hippotamus. Vagy Igen,
La Sculano. Basszol. Tung, szavult. Lila. Azt mondtam. Lila, azt mondtam. Igen? Akkor, Ha! Éjjel! Csalással könnyű. Csalással könnyű. És most jön az, hogy... Nem fekszik, illetve. Sziasztok!